Hát itt van már velünk Bernau Péter, aki rengeteg mókásabb dolgot hozott itt velünk, és amit látjátok, hogy is vagytok most? Igen, Kuka és Ricsi veletek csetel nagyban. Sziasztok, hello, idegessetek. Tulajdonképpen ők már rég elmentek, csak próbáltuk valahogy őket pótolni, és a két operatőrünk ezt is megtette helyettük, hát ezúton is mondunk nekik köszönetet. Mindegy, Ricsikém, egyébként neked még lesz egy feladatod, amit látod itt a hölgyet, majd le kéne vetköztetni egy picit, egy nyelvnyalással, nem tudom, hogy mennyire lehet látni itt a hölgyet. Így, most van rajta ruha. Most van egy nagy nyalást kérek. Nagyon nagy nyalást. Még? Várjál, még nyaljad egy picit. A felső részt, az alsót már nem mutathatjuk meg téged. Várjál, ezt hogy csinálod? Így lehet. Léci még egyszer. Csak így nem látták a nézők. Léci csak a nézők kedvéért. Na, úgy nyalok, mint lesz, ez az. Gyerünk. Azt kérik, hogy hívjuk Zsuzsit. Hívjuk Zsuzsit? Ezt nézzétek. És lenyalta róla a ruhát. Szóval rengeteg tréfás dolog. Szia Péter, hát meséljél nekem. Így... Meg kell ütnöm, azt írják, üsd meg Oszit. Gyere, üsd meg a vállamat. Ez az, végre, tesó. De izomból. És várjál, a késsel, szúrd meg a késsel. Gyere, jó, de akánál, jó? De gyere. Nyakolsz. Jól van, köszönöm szépen. Ez csak kamu, nem igazi, nehogy azt higgyétek már. De ez az, nehogy azt higgyétek. Na Péter, azért veled is beszélgessünk, bár a fiúkkal tök jól el vagyunk, de nem ezért jöttünk be. Mit kellett hoztál nekünk, és mennyire van ezeknek nagy keretje így április elején? Hát ezzel gyakorlatilag egész évben van keletje. Jaj, köszönöm szépen. De én nem kezdek el énekelni, tehát ettől megkímélem a nézőket. Én is ezt mondom. Hát tulajdonképpen egész évben keresik ezeket a dolgokat, tehát természetesen farsang idején, szilveszterkor ezeknek a dolgoknak nagyobb keretjük van, de azt lehet mondani, hogy az emberek az év 365 napjában szeretnek hülyéskedni, mint itt a mellékelt ábra is mutatja. Ezt a vezérlőből hoztam, szerintem meg kell nézni, hogy ki hagyta el. Vezérlővel? Tulajdonképpen Ördögártő hagyta el, mivel nem hozta el azokat az effekteket, amiket általában beszoktunk játszani, ilyen éjjenzés, meg fújolás, mert rajta hagyta a notebookját. Köszönjük neked, RP. Nem baj, remélem. Azért nem tudta el. Ördög Dóri tesójáról beszélünk egyébként, de mindegy, ezt sem akartam így mindenki előtt kitárni. Ez az fújt fel észes, ez a szurkálat nagy van. De mit csinálsz be? Fingópárna. Igen, de fújt fel normálisan. De nem tudod megoldani. Fölfogom, de akkor rájössz. Aki nem akarja felfújni, annak elég azt megnyomja. Nézd ide, milyen loser vagy. Ezt nézd meg. Hoppá. Hoppá. Na jó, akkor szálljon finglak. Istenem, most, hogy nyálasod itt nagyban. Nem nyálas. Miért nem a kukával szórakozol te? Te beszélgess a vendéggel. Én beszélgetek a vendéggel, te meg most fejezed be, kisfiam, míg türelmes vagyok. Ilyet nem lehet nyerni. Ja, nyerni, bocs. Én csetelolvastam. Gondoltam, hogy valami hasonlót próbálsz elkövetni. Na mindegy, beszéljünk, térjünk erre vissza. Miket próbáltál már ki ezek közül? Mindegyiket kipróbáltuk természetesen, mert ugye a vevők tudni szeretnék, hogy mi hogyan működik. Itt van ugye az eltűnő tinta, igen, azt már amit kipróbáltatok ti is. Kevésbé sikerült viccesre egyébként, ahogy próbáltuk. Már abszolút működik, tehát ezt odakint leteszteltem. Bocs, felkaptam vizet, tényleg ezért bocs, most utólag is így bocs. Ez a cél, akkor működik jól a tinta, hogyha verekedés lesz belőle. Tehát. Volt már ilyen? Hallottam ilyen esetet esetleg? Hát ilyen visszajelzést még nem hallottunk, valószínűleg úgy megverték az illetőt, hogy többet nem tudott eljönni. Ricsi, egyébként ezt közben nyalogathatod, mert megint kezd felöltözni a lányka, tehát szóval ezt előbb annyira jól csináltad. Itt van egy másik... Van egy beépített ember, aki le akar veled feküdni. Vagy beépített ember? Persze, hát miért szerinted? Jaj, értem, hát máshol úgyse, jól van. Mindegy, hát ennyire volt rossz poén. Na mindegy. Rengeteg minden. Mesélj ezek közül. Te szoktál ilyen vicces figura vagy? Tehát így... Hú, de sokáig nevetett. Hát ilyen vicces figura vagy? Hát muszáj, így... persze, hogy az ember szeresse a viccet és a humor. Családot, vagy kiket szoktál megtréfálni? A családot nem, mert ők már ismerik ezeket. Ja, az összeset, benne van. Persze, de... Ne tapizzál meg alul. Ismerősöknek, buliba, természetesen visszük ezeket a dolgokat. Az a lényeg, hogy olyan véletlenszerűen kell a legtöbb dolgot ott hagyni. Tehát a szappan, ez a kormos szappan, azt ki kell tenni a fürdőszobába, és ha valaki ezzel kezet mos, akkor tiszta kormos lesz a kezed. Megnézem! Ezt szeretném oda tenni, hogy ez nagyon szolid illata mert van. még nagyon sokáig itt leszünk a stúdióban, azt neked adom, tényleg, azt neked adom. Ezt ki lehet bontani nyugodtan. Ez egy ilyen, hogy is mondjam, hát milyen spré ez? Hát kimondani nem szabad, mondjuk azt, hogy büdös. És a kakit? Kakit, azt ki lehet mondani, egy kakis szart, azt is ki lehet mondani? Azt is, pontosan, hogy nem. De keverd össze a betűket, és akkor tudunk valami játékot. Én nem merem kimondani, nektek az OLT-t. Barna, büdös, esszel kezdődik, és erre a vége. Na mi az?
Szivar, hát Istenem! Paci, Adj egy ötöst, nagyon jó. Na jól van. Szóval, a családodnál ismerid de a haverok, barátok? Ők nem, és természetesen áldozatául is esnek ennek. Bár ugye tudják, hogy van egy ilyen boltunk, úgyhogy azért gyanakodva fogadnak minden ilyen ajándékot, és mindig meg is kérdezik, ha kapnak valamit, hogy ez most igazi, vagy pedig valami kamu. Szóval ezeket mindent csak a reklám kedvéért sorosára megvásárolhattak egy ilyen divinyós boltban, hogyha így rákerestek, biztosan megtaláljátok. Szóval itt a reklám. Még a játékot kell hozzáírni. A játékot? Akkor hatásos, igen. Akkor jó, még azt is érjetek hozzá. Te figyelj, egyébként a lábodnak a szagával próbálsz minket itt LKB-t adni, tehát erre van külön egy spré. Ugye milyen szaga? Guest 21. Puszit kértek? De figyelj, miért nem foglalkozol a csetelőkkel? Azért vannak. Mondjatok egy szőkenős viccet, mondj egy szőkenős Én olvasom, ő megírja. Szőkenős, nem tudok, egyetlen egy szőke pasisa tudok, hogy miért van a szőkenő köldöke körül Tila Folt, mert még vannak szőke férfiak. Ha, nagyon jó volt. De kellemetlen ugye? Vagy. De kellemetlenül rossz volt. Hát ezzel szeretem az ilyen vicceket. Mindegy, a bondosat már megkaptuk egyszer. Mi következik? Reklám vagy zene? Mondjátok nekem. Na? Reklám. Azt mondják, hogy reklám. Nem, most azt mondják, hogy klip. Na most melyik? Döntsétek már el. Reklám. Na jó, csak közben Árpi azt mondja, hogy zene, de akkor majd nem sokára reklám lesz. Egyébként tényleg kellemetlen figura vagy. Úgy nézel ki, mint a Flodót, akik tényleg eléggé elpáholtak ott a szörnyek. Fú, borzalmas. Kicsit viszkelt? Egyébként itt egy kis kukac van, láttad már magadat a maszkot? Nézd oda, ott van egy ilyen kontrollmonitornak hívjuk. Milyen ronda figura vagy. És élőbe se vagy jobb, ez a legrosszabb. Na mindegy, az SMS témákat ne felejtjétek, hogy melyik a kedvenc viccetek, 091331301301-es telefonszámra lehet írni. Ez végre jó pofa. Illetve ezen a telefonszámon lehet minket keresni, és lehet beszélgetni a vendégeinkkel, akik nem sokára távoznak, úgyhogy még használjátok ki az időt, cseteljetek. Mit írtak? Mi ennyire vicces? Kiszel Tündének maszk se kellene. Hát ez így van, tehát még szemöldökben mai napig erős a hölgy, de nem olyan régen itt táncolt nálunk. Van egy nagyon szép, ezt olvasd el magadnak, nem kell felolvasni. Valaki azt mondja, hogy mi van odaírva nekem, a legkisebb is számít. Jaj, na hát erről tudnék valami frappánsat mondani, de sajnos az nem bírja a nyomdatestéket, most el kell... Cuki vagy? Te így hívod őt, hogy cuki? Nem, csak ezt írta 21 éves lány. Hogy cuki vagy? Igen. Te ilyen fiatalokkal kezdel? 21 éves, sima. Ja, sima liba? Na jól van, köszönjük szépen, köszönjük Péter, tőletek is búcsúzunk? Megyünk mi is, csak viszik a laptopot, jó? Ja, köszi, az enyém úgyis, nyugodtan vigyétek, de ne húzz ki, mert akkor nem tudunk továbbiakban csetelni. Mindegy, ha jól tudom, ti mentek fellépni, mondjuk el még egyszer, hogy április 19-én beatbox verseny lesz, úgyhogy lehet rá jelentkezni. Köszönjük mindenkinek, puszi, egy kis szünet, és utána jövünk vissza a többiekkel.